Nagyon nagy megtiszteltetés, hogy immáron a 21. Zsidó Kulturális Fesztiválon részt vehetünk. Ebből a Szabadszónk Leszber Band, ez a 15. fesztivál, amin részt veszünk. Mi éppen 20 évesek vagyunk, és az elmúlt években is nagyon sok kiváló vendégművésszel léphettünk föl. És hát most is nagyon nagy izgalommal készülünk erre a 21. fesztiválra. Mert a Szabadszónk Leszber Band amúgy színes műsorát most tovább színesítjük, ugye több mint klezmer, ez a szlogenünk immáron 20 éve. És hát ezen az esten is nagyon sok aspektusát bemutatjuk a zsidó muzsikának. És egy olyan kiváló sztárvendégünk lesz, mint az itt mellette már a Nyári Károly, akinek át is adnám a mikrofont. Mi már több egyszer lépünk föl, de úgy tudom, te először vagy ezen a fesztiválon, de erről te beszélj. Hát először is nagy megtiszteltetés, hogy itt lehetek ezen a fesztiválon, és hát nagyon fontos számomra ez a nap, és nagyon készülök rá, annál is inkább, mert hogy a zsidó zene nagyon közel áll hozzám, és én úgy gondolom, hogy a jazz és a zsidó zene párosítás egy nagyon jó kombináció, és hát azoknak a zsidó zeneszerzőknek a dalait fogjuk előadni, ami az én szívemhez is úgy tudom, hogy Tamás szívéhez is nagyon közel áll. És ez egy különleges feldolgozásban lesz, mert hogy egy szimfonikus zenekar is lesz, egy kamara szimfonikus zenekar, és hát Tamáséknak a rendkívül jó klezmer zenekaruk, és ez a szimbiózis fog tulajdonképpen itt létrejönni szeptember 2-án. Természetesen már elindultak a próbák, és hát nagyon-nagyon készülünk, és hát mindenkit nagyon sok szeretettel várunk szeptember 2-án a záró koncertre a Dohány utcai zsinagógában.